egy világban, ahol még az ananász is pénz volt. Élet. Egy bejelentő videó. És sziasztok! Ez itt a Pokerface channelje. Itt van velem ez a hülye gyerek, aki már megbeszéltük az előtt, nem mindig hülye. És az egy különleges meglepetéssel készültünk. Pokerface presentás. Különleges esemény, hogy ez a Pokerface-es csatornája. Ezt profil megmondtad. Ma van 31-e, október 31-e, amit mindannyian tudtok, hogy mit jelent, ha csak nem vagytok nyulak. Oktának. Nem vagyunk rasszisták a nyulakkal szemben. Ez bizonyítja a sapkám. Nem, a fasz nem. Szokjatok hozzá a nyúl sapkámhoz, ez lesz minden videóban. Nem, ez félelmetes lesz, úgyhogy azelőtt még befejezem a videót, mielőtt idejön. Október 31-e van. Készülünk egy különleges videóval, egy filmmel, horror filmmel, amennyire csak lehet. Meg lesz editálva minden. És addig is Pokerface presentás. Adjál békén, megnyomom a videózásba. Yes.